Hol volt, hol nem volt. Volt egyszer egy ember, aki megjelent, stb. De azt az embert nem tudom, aki látta. Vagy senki nem látta. Senki. Én nem láttam, így nem is hittem el sem. Akkor is elhittem én, mikor valaki más látta. De mikor én láttam, hát az volt az igazi. De aki látta, az nem mondja, hogy nem látta. Arra látszott ott a kapi háta mögött. Benedek 7 méterről látta. Négel meg kelgette Millivel. Itt az utcában jövök a motorra, azt látom, hogy elkezd futni. Nézd, csak ott van csak. Mondom, látom, na mondom, menjünk le. Le akartunk menni, akkor bement a tengerbe. Mondom neki, áll meg kurva nyár, azt mondja, gyere. Na mondom, megyek, várjál, azt kihúztam a kasszát, azt mentem, én csak addig elszól, csak mezőpába voltam. Mert ebből cipőbe lettem volna, elcsíptem volna. Itt van egy cigánytelep, itt a balra le lehet kanyarodni, oda futott be. Utána vágtam én, csak a fejt vágt bele. A kertbe, ahogy szaladtam, utána vágtam én, csak nem így el. A kert alatt kelgettük, érted? Sikítás hallatszott, hogy ott megy, és akkor az egész csapat bumba arra fataladt, és akkor valami kerítésen keresztül átugrott, hogy onnan, hogy hova, meg már még a rendőrök se találták. Lehet, hogy keresünk egy olyan fantomképet, ami nem létezik. Vagy létezik, abszolút nem tudom. Nem láttam, de az biztos, hogy engem nagyon megrázott a dolog. Tényleg? Meghallottam, hát én szerintem olyan, hogy depresszióba estem. Annyira veszedelmes, hogy mit tudom én, milyen ember lenne, akkor bántalmazott volna már valaki, senkit nem bántott. A rendőrök is olyat mondanak, hogy túl sok X-attát nézzünk, meg ilyenek. Én szittem el még az utolsó napban is, ameddig nem jött be hozzám, kirögtem én is őket. De amikor bejött hozzám, akkor én is azt mondtam, hogy ledármettem egy kicsit. Olyan 80%-ig én benne vagyok, hogy lehet, hogy így van. Annyit tudok, hogy azt mondják, nagyon gyors. Bement egy helyre, elkezdett járkálni, meg minden. 2 perc múlva meg már nem arra volt lenne az izébe. Már a főutca fele már innen vagy 1 kilométerre, 2-3 perc volt az egész. Azt kirúgta az autót, lábbal kirúgta. Az pedig az, le volt normálisan az autózva. Az lábbal kirúgta. Fantom, vagy mi a jó Isten volt? Egy űr a égből lepottyant, hogy olyan gyors. És én kérdeztem tőle, na Géza, ide figyelj, komám, láttad? Komám, láttam. Mekkora, hú, ne is mondj, de azt mondja, hogy kétszer akkora, mint én. Nagyon magas volt. 1,95 körül van. Magas volt 2 méter. A 2,20 körül volt. Hát ekkora volt simán. Ekkora volt. Ekkora volt, meg ugyanilyen szíves is. Fele 2 méteres látott az ezen a részén volt a falunak, a másik részén meg 2 méter 20-30 centi. Nekem sincsen vékony nyakam, de ahogy a fényképen láttam, ekkora nyaka volt neki annak az embernek. Míg a fantom volt, örültek az öregasszonyok, egy kerékpár nem veszette, egy kacsa nem veszette el, sokan azt mondták, hogy bár a fantom járkálna itt mindig. Valami telefon összekötetésben volt valaki. Valaki segített. Hát egy ilyen ember kérlek szépen telefon nélkül nem is mászkál. Annak lenni kell minden. Az, hogy mindig felszerelve, lóvéval, telefonnal, meg mindennel, ami csak létezik. Ezért nem tudtuk elkapni, nagyon jó informált volt. Valamikor voltak ezek nem a nácisták, hanem ezek a magyar gárdák, gárdisták. Na például lehet, hogy onnan, csak így teszem fel ezt a kérdést, de lehet, hogy így is van, hogy küldtek egy felmérés, itt hány cigány, vagy hol laknak, stb. Magyar gárdistában egy ilyen felderítő. Érted? Cigányság felé. Na biztos, ha ilyeneket csinálnak, akkor nagyon rossz vége lesz. Ide figyeljél, itten az emberek hullanak, mint a legyek. Csak elhiszem, én tulajdonképpen elhiszem most, hogy létezik. Lehet.